A szív a kardiovaszkuláris rendszer legfontosabb szerve. Izmos szerv, amely dobogásával vért juttat a test többi részébe. A koszorúerek látják el a szívet a megfelelő működéséhez szükséges oxigénnel és tápanyagokkal. A vörös és fehér vérsejtek, illetve más anyagok szabadon közlekednek a szívhez és a test többi részéhez. Az egészséges emberekben az artériák falai simák és egyenletes vastagságúak. Idővel azonban a vérben keringő nagy mennyiségű koleszterin következtében a véredényekben zsíros lerakódás gyűlik fel, amely rárakódik az érfalra. Amikor a lerakódás megkeményedik az érfalon, az ér messzesedni kezd, beszűkül, veszít rugalmasságából, ez az úgynevezett érelmesszesedés. Amikor az érelmesszesedés a koszorúerekben lép fel, koszorúverőérbetegségről beszélünk. Ha a véráram útjába komoly akadály kerül, miokardiális infarktus alakulhat ki. A miokardiális infarktus a szívroham másik elnevezése. Amennyiben valamely koszorúér elzáródása meghaladja a 90%-ot, a szívroham kockázata megnő. A szívroham bekövetkezte szinte bizonyos, amikor a lerakódás teljesen elzárja a koszorúerek valamelyikét. A koszorúverőér betegség következtében képződő vérrögök is növelik a miokardiális infarktus kialakulásának kockázatát. A messzes lerakódás környezetében gyakran repedés keletkezik az éren, a vér összesűrűsödhet, megalvadhat a repedés szélén, illetve vérrög, más néven trombusz alakulhat ki, amely folyamatosan növekedve teljesen elzárhatja az áramló vér útját. A szív különböző mértékben károsodhat az elzáródás súlyosságától és helyétől, valamint az orvosi segítség gyorsaságától függően. Az érelmesszesedést meg lehet előzni, ezáltal csökkenthetjük a szívroham kialakulásának veszélyét is.